Sziasztok! Többen kérdeztétek, hogy mégis milyen oszlop ez, milyen üst ez, mivel főzöm a pálinkát. Gondoltam, bemutatom röviden a berendezést. Kezdjük az üsttel. Az üste alapvetően egy dupla falú olajtöltetű 82 literes üst. Maga a duplikáció nagyjából 20 liter olajat fogad be. Gázfűtéses, kétszolos leeresztő, csappal az alján, lángfogó szoknya. Alul látható, amint dolgozik a gázégő. Sisak hőmérővel, ilyesmivel. Az egyedi gyártást kistörösi mester készítette. Fontos szempont volt az, hogy triklempes csonkok, szabványos triklemp csatlakozók legyenek az üstfedélre, a sisakra forrasztva. Ugyanis minden kiegészítő, minden segédeszköz a moduláris triklemp rendszer alapján működik. Maga az oszlop egy háromszolos, háromszintes üvegoszlop. Benne a buborék sapkák, nem a gyári kis kínai sapkák, hanem a Steel Dragon által gyártott ProCap sapkák. Ezeknek nagyobb az áteresztő képessége, mert egyben lefolyók is, amint látszik, és nagyobb mindenhol az áramlási keresztmetszet. Ezekkel egy kicsit gyorsabban lehet főzni, és sokkal kisebb eséllyel hajlamosak arra, hogy elárasztják a szinteket, tehát nehéz túl fűteni és elárasztani a tálcákat. Fölötte ugye rozsdamentes a szél, deflegmátor, könyököt, mi egymás. A hőmérő az nem a gyári megoldás, a gyári megoldás az ugye itt ebben a szűkítőben általában egy analóg óra, ami elég pontatlan szokott lenni, ezért egy digitális, precíz laborhőmérővel van megoldva a monitorozás. A deflegmátor tetején ez szintén nem a gyári kínai oszlopoknak a tartozéka, egy T-szelep. A T-szelep igazából kényelmi funkciót szolgál. A legfontosabb funkciója az, hogy így tudom bevezetni az oszlop mosó vizet, ami szintén egy triklempes csatlakozóval van rá eszkábálva a T-szelepre, és onnét gyakorlatilag végig le lehet öblíteni az oszlopot mosás után, illetve külön lehet az oszlopba és külön lehet a véghűtőbe is vizet engedni. A véghűtő is a szabványos rozsdamentes megoldás, aminek a bemenetén egy kínai tűszelep található, ez nagyon fontos. Enélkül kár is belevágni a főzésbe, mert gyakorlatilag az egész főzés sikere azon múlik, hogy mennyire tudjuk precízen szabályozni a hűtővizet. Ugye az is látható, mindjárt fordulunk másik irányba, hogy a hűtővíz a véghűtőből a deflegmátor alsó csatlakozási pontjára köt be, ugye enyhén langyos víz érkezik a deflegmátorba, visszahűti a gőzt, és onnét meleg víz formájában távozik. Meleg vízünk az jelenleg ebbe a cefrés hordóba csöpög. Nem igényel túl sok vizet óránként, körülbelül 20, maximum 30 liter a fogyasztása, és a kifolyó meleg víz hőmérséklete az jellemzően az a gőz hőmérsékletétől olyan 10-15 fokkal van elmaradva, ugye most 82 fokos a gőz, a fejhőmérséklet, és 65 fokos a kifolyó meleg víz. A rendszer alján, a véghűtő alján egy rozsdamentes epruvetta található, ebben helyezkedik a szeszfokó, ez mindenki számára ismert berendezés. A leágazás róla érkezik, és nagyon leleményes módon be van vezetve magába a gyűjtő edénybe, ebben túl sok bonyodalom nincsen. Ami talán extra funkció, hogy az epruvetta alján található egy mintavevő csap. A mintavevő csappal lehet menet közben kóstolni, szintén egy tömlőre van vezetve, és gyakorlatilag alá helyezve a kis poharunkat tudjuk kóstolni, hol tartunk, hogy áll a maga a középpárlat gyűjtése, érkezik-e már az utópárlat, illetve az előpárlat szedéséhez is egy hasznos előpárlat elválasztása, az egy hasznos berendezés. Ami még említésre érdemes, keverőmotor, ezt is a kínaiak gyártják, nem tudom mennyire látszik, ez egy hajtóműves megoldás.
a trükk benne, hogy ez is triklem csatlakozóval rögzíthető, elég jól működő konstrukció. A magához, a motorhoz jár egy fordulatszámszabályozó, az itt látható, már elég sötét van most ahhoz. A fordulatszámszabályozót nagyon nem szoktam használni, föltekerem maximális fordulatra, aztán keverjem, ez a dolga. És a másik triklempes csonk az az univerzális csatlakozó. Jelenleg, mint látjátok, egy betekintő üveg van ráeszkábálva, fölcsatlakoztatva. Nem tudom, mennyire látszik a videó, talán nem adja vissza olyan jól, de gyakorlatilag bevilágítva látjuk, hogy mit csinál a cefrénk. Párásodásra hajlamos, úgyhogy annyira nem tökéletes a látvány, de azért, ha nagyon akarjuk követni a cefrén történését, akkor be tudunk tekinteni. Ezen kívül, hogyha éppen nem főzünk, akkor ezzel a cip üstmosó fejjel tudjuk rögzíteni, vagy ezzel üstmosó fejet tudjuk rögzíteni itt a triklempes csatlakozóba. Ennek a végén is sima elzárószelep, gyors csatlakozós tömlővel mehet rá a víz, és egyből kimosható az üst a moslék leeresztése után. Elég kényelmes megoldás, mert nagyon-nagyon kevés kosz marad az üstben, alig kell utána már pucolni, úgyhogy ajánlott, mert nagyon sok időt takaríthat meg vele az ember. Látjuk, ahogy ugye buborékolnak a tálcákon, folyadékon átbuborékol a gőz részecskék, dolgozik a rendszer. Középpárlatnak hát már nagyjából a vége fele járunk, illetve valahol a végéhez közelítünk. Talán látszik, hogy 86 fokos a párlat az epruvettában, a hőmérő szerint ez 23-24 fok között van félúton. A táblázatból kiolvas az ember, tudja korrigálni az értéket, és egyből látjuk, hogy valahol 80% fölött vagyunk még bőven a szedett középpárlat erősségét tekintve. Így dolgozik a gép. Valaki kérdezte, hogy itt milyen szelep található. Ez nem egy szelep, ez egy hőmérő csatlakozó, amit már nem használok. Korábban kíváncsi voltam arra, hogy közvetlenül a kifolyó víz milyen meleg a deflegmátor kifolyó ágán. De egyrészt a hőmérő se volt túl pontos, amit ide illesztettem, másrészt meg igazából kiderült, hogy nagyjából mindig olyan 8-15 fokkal hidegebb a 10-15 fokkal hidegebb a kifolyó hűtővíz, mint a felhőmérséklet. Ezért nem nagyon van mit számolni, mit mérni, de a csonkot már itt hagytam, mert nem volt kedvem szétszedni. Más célt nem szolgál. Ezek a kínai oszlopok jellemzően sok méretben elérhetők, ugye ez egy háromszoros oszlop. Ha valaki most akar ilyesmit vásárolni, én azt javaslom, hogy ne az üvegváltozatot vegye, hanem a fémházas üvegbetekintő ablakos moduláris rendszert. Leginkább azért, mert ugyan picit kevésbé látszik, hogy mi zajlik bent a tálcákon, viszont sokkal könnyebb szétszedni, karbantartani. Ez az üveges rendszer menetes szárral van összerakva, és gyakorlatilag a csavar, nem tudom mennyire látszik, de szinte lehetetlen hozzáférni dugókulccsal, vagy bármi motoros berendezéssel, tehát szükségszerűen kézzel kell mindegyiket kihajtani. A maguk a gumitömítések, amikbe az üvegek ülnek, és a tálcák vannak beillesztve, ezek is olyan macerás őket összerakni, úgyhogy ez az egyetlen nehezen szerelhető, nehezen karbantartható része. Az összes többit ezekkel a moduláris triklem bilincsekkel pillanatok alatt ki lehet szedni, össze lehet rakni, nagyon kényelmes. Az üveg része az az, ami macerás, és a fémházas, üvegbetekintős megoldás sokkal kényelmesebb, mert ott is a klasszikus triklem bilincsek fogják össze az elemeket, úgyhogy aki most teheti, az inkább azt választa, szerintem praktikusabb, könnyebben karbantartható. A másik dolog az, hogy minimum 4-szoros oszlopot vegyetek. A 3-szoros egy kicsit lassú, ekkora méretű üsthöz, tehát 80-100 literes üsthöz, az már egy picit lassú,
jellemzően olyan 1-1,5 liter per óra sebességgel folyik ki belőle a párlat. Ezzel szemben egy 4 colos oszloppal akár 2-4 litert is el lehet érni. Ha pedig valaki ilyen prokebb buboréksapkákat használ, akkor akár a 4-6 liter párlat kifolyás is el lehet érni. Úgyhogy a 4 colos oszlop azért termelékenyebb megoldás. Elfejtettem említeni, ugye a sisakon található egy lefúvató szelep is. Arra az esetre, hogyha véletlenül mondjuk olyan hülye lennék, hogy elzárnám fönt a tészelepet és nem engednénk ki a gőzt. Fontos, hogy az üstben ugye nyomás ne jöjjön létre. Mindenképpen gondoskodjon arról mindenki, hogy az üstjén legyen egy lefúvató szelep, hogy egyéb úton tudjon távozni a túlnyomás, nehogy széthasadjon az üst. Ugye itt található az olajbetöltő nyílás. Ez töltsérrel, vagy egyéb módon tömlővel feltölthető. Nagyjából 20 liter megy bele a hőközlő olajból. A kiskörösi megoldás ugye ilyen zárt szelvény talpakon áll. Nálam még gurul is, mert néha jól jön, hogyha az ember arrébb tudja rakni a kis műhelyben, arrébb tudja tolni a berendezést. Kolajnak ugye van leeresztő csavarja is. Hát azt nagyon ritkán kell használni, sok évente egyszer üríti az ember. És alapvetően ennyi az egész. Egyesek állítják, hogy ez űrtechnológia, pilóta vizsga kell hozzá, baromi nehezen kezelhető, nagyon bonyolult üzemeltetni. Ehhez képest ugye most már 10 perce beszélek, igazából hozzá se nyúltam, és azt látjuk, hogy a párlat gyönyörűen csöpög, folyik, nem is csöpög, folyik be a gyűjtőedénybe, hamarosan edényt cserélek, és gyűjtjük tovább ennek a csodaszép, finom és illatos borszőlőnek a párlatát. Úgyhogy én mindenkinek ajánlom, érdemes kipróbálni ezt a berendezést, aki teheti, az egy lépcsős pálinka főző is alapvetően gyors, kényelmes, praktikus, és szerintem az ízvilága is kimondottan kellemes, de hát ízlésről nem vitatkozunk. Remélem így egy kicsit érthetőbb volt a rendszer működése, és talán ötleteket, kedvet kaptatok ahhoz, hogy saját rendszereteket is megépítsétek. Sziasztok!